Ichigo Ichie. Az Ichigo Ichie filozófia azt tanítja, hogy minden alkalom, minden találkozás, minden pillanat, amelyet átélünk, az egyszeri és megismételhetetlen. A japán kultúrában mélyen gyökerező kifejezés a zen buddhizmusból ered. Nagyjából úgy fordíthatjuk, egy alkalom, egy találkozás. A szellemiség, ami kifejezésre kerül ebben a 4 írásjegyben, az élet minden területén megtapasztalható. Az egyszerű hétköznapi találkozások alkalmával, egy harcművészeti edzésen, vagy egy művészeti alkotást szemlélve. Kiskoromban én tornáztam, és 1980-ig aktívan tornáztam, illetve edzősködtem. És megszakadta a kapcsolat a tornasportággal, ezért valamit kellett kezdeni az életembe. Tehát sport nélkül én nem tudtam elképzelni az életet. Az egyik ismerősöm, ő már járt karatézni Pécset, a sportcsarnokba, és találkoztam vele, és mondta, hogy ő jár karatézni. És mondtam, hogy ajánljon be engem is. És 80-ban elkezdtem karatézni, és azóta minden nap rendszeresen gyakorolok. Az elején nagyon hasonló volt, ugye a forma gyakorlatok az hasonlítanak egy torna gyakorlatra, előre megkoreografált elemek vannak bent, és ugyanígy a karatében, a katákban is ugyanezek az elemek megtalálhatók. Az elején természetesen másképp gyakoroltam, mint most, de olyan sok pluszt adott, hogy éveken keresztül gyakorlás folytán megismertem a lényegét a harcművészeteknek, többek között a karaténak is. Megváltoztatja az embernek a személyiségét, ezáltal arra törekszünk, hogy napról napra tökéletesebbek legyünk, és a testünk és a lelkünk az mindig legyen szinkronba. Én nem az a fajta típus vagyok, aki keres más utakat. Én úgy éreztem, hogy ebben megtaláltam az én utamat, és erről nem tértem le mai napig sem. Nem a versenyzés volt a cél, hanem önmagam kipróbálása, hogy a megtanultakat hogy tudom többek között a karatébe alkalmazni. Tehát egy verseny az teljesen más körülmények között zajlik, mint egy edzés. És ez is egy kihívás volt, hogy a tanultakat sikerült úgy elsajátítani, hogy másokat ezen keresztül úgymond legyőzzem, és a dobogóra állhassak. A végső cél, hogy önmagunkat győzzük le, és egy napról napra tökéletesebbek legyünk ezáltal a gyakorlásunk. Igazából én úgy fogalmaztam meg a tanítványaimnak is, hogy a karate az egy önkifejezési eszköz. Tisztelni kell azokat az embereket, akik megismertették a karatét. Legyen az bárkiről szól, vagy rólam. Én elsődlegesen a Fejes Ferit, akit meg tudom említeni, mert ő volt az első olyan, aki nekünk megmutatta, hogy mi az a karate, mert nem tudtuk, hogy működik. És a későbbiek folyamán Budapesten úgy hívják, hogy Gulyás Péter, aki személyes kapcsolatban volt velünk, és ő adta át azokat az instrukciókat, hogy kell egyáltalán gyakorolni, és a későbbiek folyamán meg tanítani, hogy kell tanítani a karatét. És ő a Gulyás mesteren keresztül ismertem meg olyan japán mestereket, akik befolyással voltak a későbbiek folyamán a karate életemben. Többek között ilyen volt a Fujinaga sensei, vagy a Tanaka sensei, és legvégén meg a Namiki sensei, aki tudott egyben barát is lenni, de amikor elkezdődtek az edzések, akkor teljesen megváltozott, és csak arra az egy dologra koncentrált, amit csinált, abban már nem volt barátság, hanem kőkemény munka volt, és következetesség. Elsődlegesen nem a technikákra koncentrálok. Az a baj, hogy annyira megváltozott a világunk, hogy az egymás iránti tisztelet az teljesen elveszett. Tehát én amikor elkezdem a karatét oktatni, először a gyerekeket megtanítom arra, hogy kell viselkedni a foglalkozáson,
egymás tisztelése, és csak azután, tehát ez nekem egy fontosabb szempont, hogy fegyelmezettek legyenek, mindig figyeljenek oda. 2 szabály van, hogy tartsd be az etikettet, legyél fegyelmezett, és figyelj oda. Ha az egyiket nem tartod be, akkor a másikat se fogod be. Ha nem figyelsz ide, akkor fegyelmezetlen vagy. Tehát ez az első szempont. Utána úgyis meg fogják szeretni. Ha rögtön itt a technikákat elkezdem oktatni, akkor előbb-utóbb elmegy a kedvük, mert vannak nálunk ügyesebbek, meg vannak gyengébb képességekkel rendelkező gyerekek, vagy felnőttek egyaránt. De viszont, hogyha azt a fajta feelinget, ami a harcművészeteket jellemzi, azt az alázatosság, ugye azért van nálunk 5 dojo-kun, amit általában mindig minden edzés végén el szoktunk mondani. Tehát nem azért hívják a Shotokan karatét tradicionálisnak, mert tradicionális, hanem azért, mert azokat az értékeket, meg azt a fajta viselkedést, a ruházatot ettől tradicionális, mert a Shotokan karate igazából egy modern karate, az edzés módszerei, oktatás minden, de attól lesz igazából kemény, hogy azokat a jellem, becsület, önuralom, akarat, ezeket, ha mindenki szem előtt tartja, akkor sokkal előbb eljut a célig, a kitűzött célig. Meg a másik, ami nálam fontos, hogy a gyerekeket úgy próbálom inspirálni, hogy mindig legyen céljuk. Legyen először egy kis céljuk, utána legyen egy rövid távú és hosszú távú célok. Az első mondjuk, hogy sikerüljön neki az első vizsgát letenni. Ez egy rövid távú cél, vagy a következő vizsgát elérni. A hosszú távú cél, hogy legalább legyen egy fekete öves, tehát ahhoz már több év kell ahhoz, hogy valaki tudjon jutni arra a szintre. Igazából ez motivál engem a gyerekeknek az oktatásában, hogy ne hagyják abba, és ne adják fel az első sikertelen akció után. Én ugyanazt az utat látom, teljesen mindegy, hogy most úgy hívják, hogy Shotokan karate, Goju-ryu karate, vagy csak karate, vagy kenjutsu. Tehát ez a kettő, ez a végén találkozik. Ugye ugyanazon az úton jár mindenki, aki elkezdte a harcművészetet, teljesen mindegy, hogy mit csinál, de arra kell, hogy törekedjen, hogy tökéletes legyen. És ez az eszköz, a kenjutsu egy olyan eszköz, ami alkalmas a személyiségnek a megváltoztatására. Máról holnapra az ember az nem fog megváltozni. Biztos egy 20 évvel ezelőtt én is egy másfajta ember voltam. De úgy, ahogy mondtuk az elején, amikor beszélgettünk, hogy próbáljunk arra törekedni, hogy napról napra tökéletesebbek legyünk, ezáltal a kenjutsu vagy a karate úgy változtatja meg a te személyiségedet, az egyéniségedet, hogy észre se fogod venni. És szerintem ez az igazi lényege az egésznek, hogy nem kell konkrétan így rákoncentrálni, hogy na most én meg fogok változni, úgyse fog az ember megváltoztatni. Nagyon, nagyon nehezen tudja azokat a berögzölt rossz tulajdonságokat levetközni magáról, amit lehet, hogy önállóan nem sikerül. De viszont ha van egy eszköz, akkor ez meg tud változni, és igazából csak a kívülállók fogják látni, hogy az ember megváltozott, vagy nem változott meg. Ugye vannak olyan emberek, akik rendelkeznek bizonyos személyiségi jegyekkel. Maga ez ugye ahhoz egy harcművészethez azért kell egy olyan beállítottság, hogy egy kicsit határozottak legyünk, bármikor meg tudjunk mozdulni, de az én személyiségem szerintem még mielőtt elkezdtem harcművészettel foglalkozni, már megvolt. Nem véletlenül volt az, hogy én szerettem a japán szamuráj filmeket. Ugye azok a jelenetek azért látszik, hogy az ember állandó harcban van.
És amikor én gyerek voltam, ugye úgymond idézőjelben a grundon, nem úgy, mint most a gyerekek, hogy iPad-del járnak, hanem az volt, hogy ott volt a legkisebbtől a legidősebbig. És már ott megvolt az a hierarchia, hogy az idősebbek egy kicsit rendszabályozták a piciket. Nekik volt a feladatok, hogy bizonyos dolgokat elvégezzenek. És ez már bennem egy olyan dolgot váltott ki, hogy amennyire lehetett, én harcoltam az igazamért. Tehát kiálltam önmagamért. És a későbbiek folyamán az igazolt vissza, amikor elkezdtem a harcművészetekkel gyakorolni, és ezáltal ugye lehet, hogy ez egy kicsit az elején ez felerősödött, még karakteresebbé tette az embert. A későbbiek folyamán meg pont fordítva volt, a sok gyakorlás után az ember rádöbbent arra, hogy milyen jó, hogy tud magán uralkodni, azáltal, hogy ezeket a harcművészetben elsajátított dolgokat megtanulta, és arra kényszerítette, késztette, hogy ne alkalmazzam másokon. A szamuráj mozdulatait, ezt a stílust ma már nagyon kevesen ismerik. Suzuki úr ezért tanítványokat fogadott. Legrégebbi növendéke először nyelvet akart tőle tanulni. A magyar karatemester számára csak később véletlenül derült ki, hogy Suzuki úrban milyen tudás rejlik. Karizmatikus egyéniség, nem látszik rajta, hogy milyen nagy tudású, és ez az, ami nagyon meglepő, ami a japánokra is jellemző, hogy ő egyáltalán nem reklámozta meg, nem propagálta az ő tudását, hanem teljesen úgy kellett magyarul szó szerint kihúzni belőle, és amikor látta, hogy érdeklődünk az ő tudása iránt, akkor nagyon fokozatosan kezdett megnyílni. Azóta 6 év telt el. Tanítványai mélyen tisztelik a 70 éves mestert, és mindenben hallgatnak rá. Hát ez egy teljesen véletlen szituáció volt. Egyik olyan karatés fiú, aki szintén még a 80-as években együtt gyakoroltunk, egy alkalommal egy közös rendezvényen megemlítette, hogy az ő fia egy japán mesterhez jár karatézni. És hát hol? Hát azt mondja, itt lakik a szomszédunkban, és a kisfiú minden egyes alkalommal megy a szenszeihez, és gyakorolják a karatét. És milyen karate? Hát én azt nem tudom megmondani. És akkor ennek kapcsán nekünk általában volt Orfűn nyári edzőtáborunk, és a párom kiderítette, hogy lehet elérni a japán mestert, és az volt a meglepetés, hogy nyáron a táborba lehozta a szenszeit hozzánk, és ott találkoztam először Suzuki szenszeivel. Bemutatta nekem, hogy itt a japán mester. Elmentünk ebédelni, és akkor beszélgettünk, hogy mióta él Magyarországon, hogy került ide, milyen karatét gyakorol, és így tudtam meg, hogy ő Goju-ryu karatét művel. És igazából azért nem kezdtem el Goju-ryut utána váltani, hogy az előbb említettem, nekem volt egy kijelölt utam, már egy szintet elértem a Shotokan karatéban, és ezt próbáltam folytatni, de természetesen az nem azt jelentette, hogy megszakítottuk a kapcsolatot. Utána az úgy folytatódott, hogy nem a kenjutsuval, meg nem a karatéval, hanem a beszélgetések kapcsán említettem a szenszeinek, hogy én szeretnék megtanulni japánul. És ezért úgy általában így heti egyszer vagy kétszer találkoztunk az ő lakásán, és próbáltunk gyakorolni japán nyelvet, én meg próbáltam tanulni. Kisebb-nagyobb sikerekkel, és amikor láttam a szenszei, hogy nagyon fáradt vagyok, akkor lementünk az udvarra, és 2 bokennel egy pár alapdolgot mutatott, hogy gyakoroljunk. És akkor így ismerkedtem meg, hogy még nem tudtam, hogy az kenjutsu. És a szenszeinek volt egy saját klubja, ami fent az egyetemen volt, és ott heti 3-szor volt neki Goju-ryu karate edzése, és a pénteki nap az inkább ilyen szabadon választott volt, hogy volt benne önvédelem,
kis judo, és a végén egy kis kenjutsu gyakorlás. Tehát ilyen összetett gyakorlatok voltak. És ez már engem jobban inspirált, és ezért úgy alakítottam az időbeosztásomat, hogy amikor pénteken ezek a gyakorlatok voltak, akkor ott voltunk, és gyakoroltuk. És ugye ez úgy működik, hogy a szájról szájra jár a hír a városba, mivel hogy kisvárosról van szó. A tanítvány elmesélte a Keida Lacinak, és ő megszervezte, hogy legyen foglalkozás, és csak kimondottan kenjutsu. Gondolom a szenszeit megkereste, beszélt vele, hogy van ilyenre lehetőség, és ő benne volt annyi szervező készség, hogy ő megszervezte ezt az egészet. És így kezdődött el. Voltak olyanok, akik ugyanabban az iskolában Kyokushin karatét gyakoroltak, és ő meg a tanítványai, illetve más emberek, akik már régebben foglalkoztak a harcművészetekkel. Ugyanazt a felfogást, ugyanazt a mentalitást láttam, mint más japán mesterekben, akik lehet, hogy nem csak a különböző harcművészeteket gyakoroltak, hanem csak egy irányzatot, de az a japán mentalitás az, ami engem eddig is miért elkezdtem karatézni, meg a szenszeiben is megtaláltam ugyanazokat a jegyeket, azokat az értékeket. Maga a budo, tehát azon az úton járni, az azért gyakoroljuk, tehát a tökéletességre való törekvés. Tehát nem az a cél, hogy most valakit legyőzünk, hanem a gyakorlatokon keresztül egy olyan állapotba kerüljünk szellemileg, meg fizikálisan is. Ugye régebben, amit említettem, a Tanaka mestert is, a szenszeit, nála is volt legalább egy durván ilyen 20 év korkülönbség. És mindig azt néztem, hogy ha én mondjuk 30 éves vagyok, és ő 50 éves, akkor még hova tudok eljutni. És későbbiek folyamán ugyanezt tapasztaltam a szenszeinél is, hogy ugye nálunk is pont 22 év korkülönbség van, hogyha a szenszei ilyen idősen is meg tud csinálni olyan gyakorlatokat, amit mindenkinél különbül, akkor még a 22 év múlva, akkor még olyan távlatok vannak előttem, ami arra serkent, hogy még többet gyakoroljak, hogy ugyanarra a szintre eljussak. Abban az időben, amikor találkoztam a szenszeivel, az már több, mint szerintem 25 év, hogy találkoztunk. Tehát nem rögtön kezdődött el, ennek volt egy folyamata, hogy alakult. Tehát 25 év az azért nagyon sok idő, hogy azért visszagondolni, és azért még dolgokra úgy emlékezem. Igaz, hogy sok embernek másképp van a fejében, hogy alakult ki Pécsett a kenjutsu, de ez volt az én élményem. Tehát bennem így maradt meg 25 év után, hogy így találkoztunk.